Sziasztok! Ma megint itt vagyunk a Cadillac Múzeumban. Ha emlékeztek, az előző videójukban már ezt a 905-ös F modellt mutattuk be nektek. Ma a 20-as évektől indulunk, és egészen a második világháborúig fogunk eljutni. Ismét segítségünkre lesz Zsolt, aki tök sok érdekes dolgot fog majd mondani nekünk ezekről a klasszikról. Tartsatok velünk! Sziasztok! Az előző videóban mutattuk be ezt a 905-ös F modellt, most ugrunk egy 10 pár évet, majdnem 20-at. Ez egy 23-as Phaeton? Igen, ez egy Phaeton Convertible 1923-ból. Ezt a modellt 1918-ba kezdték el gyártani, szintén 10 éven keresztül gyártották, és ez egy 23-as modell, ami már 8 hengeres, még mindig fakerekes. Ez 5000 köbcentis és 70 lóerős az autó. Ez körülbelül már egy olyan 60-70 km/h tudott száguldozni idézőjelbe, és egy megbízható autónak számított abba az időbe. A kormánya az fakormányos még ennek az autónak. Ez a példány azért nagyon különleges, mert ezzel az autóval forgatták a Houdini című filmet. Most 100 éves ez az autó. Ami azt jelenti, hogy a hátsó bőr az még eredeti 100 éves bőr van benne, mivel az első bőrt már jobban használták, elhasználódott, ezt már áthúzták. Az autónak az indítása kicsit bonyolult, mert van 5 pedál, és fönt van 4 kar, amit összhangba kell hozni, és akkor tudjuk beindítani az autót, de előtte, mielőtt ezt csinálnánk, még föl kell pumpálni levegővel a üzemanyagtartályt, és utána indítjuk az autót. Kinyitom az ajtót, és akkor mutassuk meg, hogy mik ezek a pedálok és kapcsolók. Ugye erre mondtad, hogy egy 30-40-szer be kell pumpálni, hogy Hát nem kell 30-40-szer, azt érezni lehet, hogy mikor van tele levegővel a tartály, de egy párszor rá kell nyomni, igen. Hogy nyomás alatt legyen. Itt ugye fakormánya van, a fakormányon van néhány kapcsoló, ott az egyik az gyújtás szabályozó? Igen. Tehát azt összhangba kell hozni, meg a műszerfalon is van 2. Ugye itt a szélvéd az 2 részből áll, ez egy ilyen korabeli légkondi volt igazából, hogy ezt a felső részt föl lehetett csapni, és akkor direktbe az embernek az arcára jött a friss levegő. Ugye itt akkor mondtuk az indítását, milyen váltó van benne? Ebben 3 fokozatú váltó van, 3 előre, 1 hátra. Még van egy érdekesség, amit meg szeretnék mutatni. Az autóvezető látta ezen a műszeren keresztül, hogyha forrt a víz, mert ez így belelógott, akkor le kellett állítani az autót, és megvárta, még lehűl a rendszer, és utána ment tovább az autóval. Tehát ez ilyen korabeli. Eltöltötte, és akkor utána... Aha, ez nagyon szép. Na most is hát, hogy még fehérfalú gumi van rajta, hogy az meg kuriózumnak számított akkor is, és ma is. Ugye 23-as, és van mellette egy LaSalle, ami valamivel fiatalabb. 32-ben készült az autó, igen. De mutassuk meg közelebbről ezt is. Ugye ez nem egy Cadillac, ez egy LaSalle, ugye az a Cadillacnek volt a testvérmárkája. Itt az a sztori, hogy talán a 20-as évek végén, 30-as években a General Motors azt mondta, hogy mindenki találjon ki magának egy kis testvérmárkát, és akkor valahogy betömik ezeket a piaci réseket, amiket előtte nem tudtak. A Cadillacnek lett a LaSalle, a Buicknak a Marquette, az Oldsmobile-nak a Viking, és az Oaklandnek ugye lett a Pontiac, a Chevrolet-nak nem volt. Hát ugye a világválság meg háború miatt ezeket a kis testvérmárkákat nagyon hamar megszüntették, tehát a LaSalle is megszűnt valamikor a 40-es évek környékén, és ugye itt volt még kicsit érdekes, hogy nem a Pontiacot, hanem az Oaklandet szüntették meg, tehát az alapító testvérmárkát igazából csak azért, mert a Pontiacnak jobb eladásai voltak. Viszont ez az autó azért is különleges, mert szerepelt egy filmben? Igen, ez szerepelt egy filmben, ez egy nagyon egyedi autó, mert ezzel az autóval forgatták a Keresztapa című filmbe. Sonny Corleone látható ott az oldalán, mint az egyik szereplő. Sonny Corleone ebbe az évben halt meg júliusban, sajnos, úgyhogy őt elveszítettük.
Hát ez az autó pontosan 1928-ban kezdték ennek a LaSalle-nak a gyártását, akkor, amikor a Phaeton befejezték, körülbelül ezt is 10 évig gyártották. Ez már nem fakerekes volt, ez már sokkal gyorsabb, 140-150 km/h sebességre volt képes, és ezért a tulajdonsága miatt, hogy rövid volt, gyors volt nagy kilépő az oldalán, ezért rögtön a gangsterek közkedvelt autójává vált, és itt a márkák mellett, előtt próbáltuk a képeken azokat a hírességeket feltüntetni azokkal a modellekkel, amik ebbe az időszakba készültek. Ehhez a LaSalle-hoz egyértelműen Al Capone neve csatolandó, tehát ő neki nagyon sok ilyen LaSalle kocsia volt, az volt a különbség ehhez képest, hogy azok általában páncélozottan készültek, és amikor elkapták Al Caponét és bezárták a börtönbe, akkor a rendőrfőnök használta az autóit, természetesen, hogy minél nagyobb biztonságban legyen. Ez is 8 hengeres motorral készült ez az autó, bár ebben az időszakban már 12 meg 16 hengeres motorokat is gyártott a Cadillac, de ezek nem voltak annyira üzembiztosak, mindig volt velük valami kisebb-nagyobb probléma, és ezekről le is állt. Igen, a 30-as és 40-es években a Cadillacnek 3 főmotorja volt, a V8, V12 és a V16. Neki ugye egy V8-as, 5-8-as motorja van, 3 fokozat előre, 1 hátra. Amit szerintem érdemes elmondani, hogy állítólag vagy a LaSalle, vagy a V16-os Cadillac, a Series 452 volt az első autó, amit kifejezetten designer tervezett, nem pedig mérnökök munkája alapján tervezték meg a megjelenését. És valószínűleg róla már tudtok, ő Harley Earl, aki az 50-es években egy hatalmas figurának számított, ugye az egész uszonyháború vele és Virgil Exnerrel nagyon elhúzódott, de hát erről majd később fogunk beszélni az uszonyos kasztéknál is. Jó, ő egy fiatalabb autó, itt már nagyon látszódik szerintem ez a légellenállási együtthat aerodinamikus, hogy mondjuk ezt szépen? Aerodinamika. Aerodinamikának a megjelenése. Ő mikori 30? Ez 36-os, ez a kiállításon a legritkább autó, és valószínű, hogy ez is a legértékesebb autója a kiállításnak. Ebből összesen 100 készült abban az időben, és csak tábornokoknak és államfőknek gyártották ezt a típust, mégpedig azért, hogy a felvonulásokon ezzel villogjanak, ezzel vonuljanak fel a tömeg előtt. Hát általában ezt sofőr vezette, hátul ültek a eminens személyiségek, ezért nagyon luxus volt a belső az autónak, hátul nagy tér volt, már 2 svájci órát szereltek bele ebbe az autóba. 36-ban, ez is V8-as motorral készült ez az autó. Nem tudom, hogy mennyire látszódik itt a kamerán keresztül, hogy egy hatalmas autóról van szó, szerintem mit rakom a kezemet megmutatni, hogy ez az első lámpa, ez nagyobb, mint a tenyerem. De tényleg, van az elején egy gyönyörű női szobor, ugye ez akkor luxusautóknál aránylag gyakori volt, illetve szerintem mutassuk meg a belterét is, hogy mi hogyan jelenik meg benne. Ebben ugye már van sebességmérő, mi van még benne? Rendes óra, ugye azért az analóg óra akkor egy hatalmas extrának számított, még az 50-es évek környékén is. Van töltésmérőnk, és a váltónál is ugye egy 3 fokozatú előre és hátra 1. És meg kell mondanom, nekem ez nagyon tetszik, mert imádom a zöldet. De tényleg én nagyon zöld függő vagyok. Jó, hát ugye itt még van egy 2 részből összeállított szélvédőnk, mert akkoriban még nem tudtak ekkora üvegfelületet összeállítani. Illetve, amit a Zsolt már az előbb mondott, ugye itt van az az óra, ami, hát az óra már magából egy extrának számított, de az, hogy valakinek az autójába is legyen óra, azért az elég fényűző volt, ugyanúgy, mint mondjuk az automobilozás elején, hogy akinek hát elektromos lámpája volt az autón, azért az, annak bejött az élet, hát gondoljunk bele, a 20-as évek előtt a lakásokban sem nagyon volt még akkor áram, valakinek meg az autóján. Ugye itt van egy üvegünk, amivel el lehet választani magunkat a sofőrtől. Ugye azon az oldalon nincsen, ezen van oszlop, ezzel ugye azt akartátok mutatni, hogy ez levehető ez is, és egy teljes kabrió érzetet kelt. Erről a gombról tudjuk, hogy ez micsoda? Szivar. Az a szivargyújtó? Szivargyújtó. Nagyon jó. És ugye mind a 2 ajtóban van
hamutartó. Ami szerintem még érdekes, hogy ennek az autónak már van egy rendes zárt csomagtere. Ugye az F modellnél beszéltük azt, hogy rákötöttek valamit az autóra, a 23-as fétonnál ez amúgy nagyon jól meg is jelenik. Ez az én hülyeségem, ez nekem fura, hogy nagyon alacsonyan van itt a tanksapkája. Nem tudom, hogy miért, de ezt tűnt fel először, hogy itt le kell hajolni. Ugye van itt egy szép art décós lámpánk, a csomagtartót kinyithatjuk? Persze. Csak nem tudom, hogy úgy van ebbe parkolva. És mindjárt András bemegy megmutatni, itt egy elég nagy csomagtartónk van, tehát gyakorlatilag szerintem én kétszer beférnék, de hát végülis luxusautó, tehát kellett is neki. És akkor ugye ő volt 36-os? 36-os. Utána ugye a második világháború környékén nem lehetett autókat gyártani Amerikában, ezért is csinált a Cadillac tankmotorokat. Igen, a második világháborúban a Cadillac az amerikai hadseregnek gyártott a tankokban motorokat, meg a repülőgépekben motorokat. Ez 41-es ez az autó, Sedan 62-es névre hallgat. Ez Amerikából lett vásárolva, és Magyarországra szállítás közben fölborult a tréler, és annyira összetört ez az autó, hogy 2 évig restaurálták, még megkapta ezt a szép állapotot. Itt a Cadillac már a 40-es években a tanksapkákat eldugta általában mindig a hátsó lámpa alá. Ez a GM-nél érdemes tudni, hogyha nem találjuk a tanksapkát, akkor vagy a baluszonyba kell keresni, vagy a rendszámtábla mögött. De erre majd látunk még pár példát. Ugye ennek V8-as motorja van. V8-as ennek is, igen. Ami abból is látszik, hogy ugye itt az embléma alatt itt a V, ami aztán az 50-es évektől kezdve ez mindig ezt jelentette. Ugye itt van egy 3 részből álló hátsó szélvédőnk, és ami szerintem még tök érdekes, ugye itt az oldalsó ablakoknál ez az esőfogó, és ha jól látom, akkor valamilyen gyémántberakásos... Igen, ezt már restaurálásnál már a Gyula, Garamvölgyi Gyula tette bele. Neki már automata váltója van? Igen, automata váltó. Van benne rádió, óra, tehát azért tényleg ez is látszik, hogy egy luxusautó. Ami szerintem még érdekes, ezek a Coach Light-nak, magyarul nem tudom, hogy ennek van-e rendes, de mondjuk hintófényeknek, ugye ezek plusz világító egységek voltak a tükrökön, ezeket itt belül lehetett szabályozni, hogy hogyan álljanak. Ilyen keresőlámpa. Hát keresőlámpa tényleg. Magán az ajtón amúgy nem tűnik olyan nagy érdekességnek semmi talán, viszont itt van a kulcsjuk, és van egy ilyen kis sapka, amit nem tudom, hogy le tudok-e húzni, most nem sikerül. Ugye itt az a lényeg, hogy ezt lehúzod és bedugod a kulcsot, ez még az 50-es években is egy ilyen plusz dolognak számított, hogyha hideg van, akkor ne fagyjon be a kulcsuk, és azért könnyebben ki tudod télen is nyitni az ajtót. Ugye itt van egy antennánk, ez ugye a rádióhoz köthető, amikor egy extra volt, és hát van egy simléder rajta. Ugye napellenző, ez rögzített volt, ilyet utoljára szerintem amúgy Pöffi az 1000-es Warburgnak a videóján láttatok, úgyhogy ha arra is kíváncsiak vagytok, akkor kattintsatok ide a felső sarokba, és akkor nézzétek meg azt a videót is. És hát itt van egy gyönyörű, hatalmas motorháztetőnk, nem tudom, meg tudjuk esetleg mutatni, hogy milyen motor van benne? Hát, ha ki tudom nyitni, akkor igen. Ugye ez egy V8-as, 5678 köbcentis motor. Ezt nem fogom tudni kinyitni, de jó, azt ki tudom nyitni. Ezzel lehet amúgy kinyitni, ezzel a kis hangyallal, csak mi azért nem szoktuk kinyitni, mert beleér a szárnya. Így, és akkor kopik, ugye? Igen. Ez így annyira nem jó, de elhisszük, hogy ilyen. Mert mindjárt keresünk a neten valami képet, András majd vág be róla. So this is how we open the hood on this 1941 Cadillac. The goddess of speed is the latch. És ami szerintem tök érdekes, hogy már ezeken is megjelentek ezek a rakétákra emlékeztető motívumok, mert aztán a következő videóban itt az 54, 58 és 59-es Cadillacnél lesz majd igazán fontos, úgyhogy tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!